Unboxing videó! Mint láthatjátok, rendeltünk valamit, nem Kínából, nem innen-onnan, hanem a Thomann-tól, úgyhogy ebbe biztos, hogy valami értékes dolog lesz, valami olyan, ami itt a stúdióban hasznos lesz, és esetleg nektek is hasznos, hogy megnézitek, hogy hogy nyitjuk ki. Segítségül hívom hűtársamat. Rendeltünk rengeteg papír, nagy karton dobozba, kis karton doboz, a szemfülesek ebből a feliratból, itt már sejthetik, hogy mi van a dobozban, egy legendás, klasszikus és nagyon jól bejáratott mikrofon előfog. Kaptunk könyvecskét, hogy mit vegyünk még. Kaptunk egy matricát. Kaptunk egy kis dobozt, ami doboz és egy tápkábel. És hát akkor itt a lényeg. Becsomagolva. Ő lenne az. Kicsomagolom is, aztán mesélek róla egy kicsit. Gyönyörű. Aki járatos a stúdió technikába, az biztos találkozott már a Neve 1073-mal. Ez ugyanis a Neve-nek legikonikusabb előfokja. Felharmonikusokkal dúsított hangja van. Ez fel van készítve a mai világra, olyannyira, hogy van benne ugye tápegység, tehát egyből kaphatja az áramot, illetve lehet belevásárolni egy opcionális kártyát, amivel rögtön digitális kimenete is lesz. Hát ezt mi most itt nem fogjuk használni a stúdióban, a digitális kimenetet, ugyanis van elég bementettünk a számítógépen. Ő bele meg fog érkezni a mikrofonjál, szépen megcsinálja, amit meg kell csinálnia, utána kimegy és belemegy a konverterünkbe. Kérdezhetnétek, hogy ez egy eredeti-e? Természetesen igen, ez egy eredeti Neve, ugyanis van egy csomó gyártó, aki csinál másolatokat. Szerintük egy-egy kopit, de ezt tudjuk, hogy egy-egy kopi nem létezik. Egy az egyben másolat nem létezik, hiszen akkor mindenki azt venné. Aki komolyan gondolja, az megveszi az eredetit a Neve-ből is, megveszi az eredetit a Neumann mikrofonból is, nem az után gyártottat, mert ezek mind léteznek, és mindegyik árban azért jóval kedvezőbb, tehát hogy ennek a másolat verzióját azt ennek az előfoknak az árának a negyedéért meg lehet venni, amúgy az szintén nem kevés, tehát ez ilyen 7-800 ezer forint környékén van ez az előfok, ennek a másolata 200 ezer forint környékén is megtalálható, meg egyébként már 100 ezer forint környékén is. A 200 ezresre mondják azt, hogy az nagyjából hasonlít az eredetire, de nem ugyanaz. Ha ezt a hangot akarod, akkor ezt kell megvásárolni. Na hát most szerintem fogunk is gyorsan beledugni valamit, és így bele fogok beszélni, így hirtelen ennyit tudok tenni, illetve áram alá helyezzük, hogy lássuk, hogy hogy világít. Kisebb szikra jelezte, hogy be van kapcsolva. Azt mondja 48 volt, 1 amper, szóval 50 watt, fogyaszt rendesen a kicsike. Talán lehet látni egy fölülről, hogy így benne vannak ledek, szépen világítanak. Kívül pedig egy darab zöld LED gyújt föl rajta. Ennél többet neki nem is kell jeleznie. Kicsit megnyomkodom. Halljátok a reléket? Bezony. Itt nincs hiba. Ami érdekesség, hogy ez egy ilyen nem finoman állítható előerősítés, ez a gain, hanem ilyen step, szóval ilyen lépésenként állítható. Tudod, úgy érzem, hogy bekattant a helyére. Az ISO előfokunkon is hasonló van. És található ebben az előfokban egy EQ is. Állíthatjuk mélyet, magasat, közepet. Ami ebben nincsen, és külön fogunk használni vele, az egy kompresszor, egy LA2A lesz mögé kötve, illetve
Szerintem az insert ágába lesz kötve, mert hogyha megnézitek, van neki egy line kimenete, egy mikrofon bemenete, és egy insert send and return-je, tehát hogy ez egy insert pontot lehet bele, és elméletileg ez egy szimmetrikus insert, az nagyon jó, mert az LA2A is szimmetrikus jelet fogad, ezzel nem lesz hiba. Na, dugjunk bele valamit. Következzen ez a jel. Egy SM7B-t dugtam rá, háttérbe is kicsit bekevertem magamnak, hogy halljam én is a szobába, hogy milyen hangja van. Ti most már felvételről hallhatjátok ezt. Jó, erősen felgényezzük. Na, van még benne? Mr. Gain. 1, 2, 1, 2, az már lehet, hogy sok lesz. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ez volna az ő hangja. Egy kicsit még állítunk az EQ-n, hogy még barátságosabb legyen. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nem ártana be is kapcsolni. EQ! Na hallhatjátok, hogy mennyire dolgozik. Nagyon. Most direkt egy ilyen jó kis extrém körülményeket tekerek ide be, csak hogy halljátok, hogy miket tud. Lehet, hogy kapcsolok egy kis diszkót rajta. Egy kicsit. Úgyhogy villogjon. Ott villogjon. Azaz. Most már aztán van jel. Szóval aki jön stúdiózni a Nortix hangstúdióba legközelebb, az már találkozhat a NIV 1073-mal is. 1073? Ezeket a számokat mindig meg kell jegyezzem. Szóval itt lesz a NIV is, itt lesz az Avalon is, és akkor mindig össze tudjuk vetni azt, hogy kinek éppen mi a legjobb a hangjához, meg persze van itt még egy Iza is. Lehet, hogy ebből csinálok egy videót, össze lehetne mérni, hogy melyiknek milyen hangkaraktere van, és akkor ti is el tudnátok dönteni, hogy ez az, amire vágytok, vagy az az, amire vágytok, és már eleve úgy jöttök, hogy én a NIV-vel szeretnék fölvenni, vagy én az Avalonnal szeretnék fölvenni. Egyébként az Avalon még mindig egy drágább mikrofon előfog, tehát ezek már azonos kategóriájú mikrofon előfokok, mindegyik nagyon jó, csak az egyiknek ilyen a karaktere, a másiknak meg olyan a karaktere. Ha tetszett ez a videó, akkor kérlek iratkozzatok föl, dobjatok rá egy lájkot, küldjétek ezt zenész ismerőseiteknek, vagy ilyen mikrofon kedvelő ismerőseiteknek, és akkor fogunk csinálni ebből egy kicsit hosszabb kifejtőt is, arról meg nem maradjatok le. Várok titeket legközelebb. Csumi!